Pápai Nerinát láthatjuk a 3-ason, Bóka Borbálát a 4-esen, Németh Bíborkát az 5-ösön, Prudkai Katát a 6-oson, és Sum Nikolettet a 7-esen. Nézzük a bevágásnál, a Haladás VS-et fut az élen, az Ikarus a második. Itt nagyobb különbségek alakultak ki, mint a fiúknál. A Haladás VS-ből Kovács Viktória, aki jelenleg hozza a váltóbotot. A győrieknél, ha jól látom, javítanom kell, győriek futnak a második helyen, Kovács Anna Mária. Hamarosan kiderül majd a rajtszámból, amikor ideérnek. Tehát Kovács Viktória vált elsőként, 112-essel, az pedig az Ikarus a második. Keller Kincső adta Szekér Játszintának a botot. 108-assal a harmadik helyen a Gödöllő, Mategeac. Tehát akkor először mondtam jól, hogy az Ikarus a második. És akkor jönnek az utolsó emberek. 39-essel a Haladás VS-ével Sákovics Janka, aztán Hargitai Zsófia, és 108-assal a gödöllőiektől Lőkös Laura, és a győriek a negyedikek. És akkor a célegyenesbe fordulva még mindig a Haladás VS-e az élen, és ez láthatólag már így is marad. Országos bajnokként érkezik